A Virtuózok egy egyedülálló komoly zenei tehetségkutató, amely 2014-es indulása óta töretlenül sikeres, évadonként nézők millióit vonzza a képernyő elé. A műsor célja, hogy a klasszikus zene segítségével példát mutasson, értéket teremtsen, miközben egy sokak számára szórakoztató, új megközelítést ad a komoly zenéhez. A program missziója, hogy felfedezze a legnagyobb komoly zenei tehetségeket, majd életre szóló élményt, fejlődési lehetőséget és koncertfellépéseket teremtsen nekik világszerte, esetenként világsztárokkal együtt. Emellett nem csak a résztvevő országok klasszikus zenei sokszínűségét, hanem a határokon átívelő közös közép- és kelet-európai kultúránkat is bemutatja. Közelebb hozza egymáshoz az embereket és a nemzeteket a zene egyetemes nyelvén keresztül. Peller Marian, a műsor ötletgazdája, a Virtuózok alapítója és producere szerint a közösségépítés, a jövő zenéjének támogatása, a komplex tehetséggondozás a műsor megalapítása óta a Virtuózok produkció legfontosabb célja. A népszerű magyar találmány immár a 8. évadába lép. A korábbi 2 nemzetközi évadhoz hasonlóan idén a Visegrádi négyek országai, Magyarország, Csehország, Szlovákia, Lengyelország mellett Szlovénia klasszikus zenei tehetségeit is keresi a Virtuózok V4+. A Virtuózok Visegrádi négyek plusz idei új évadát megelőzően azonban ma este egy kis időutazásra hívjuk nézőinket. Visszarepülünk az időben a műsor kezdeteihez, hogy együtt megnézzük, hogyan jutott el ez a magyar műsor a nemzetközi sikerig, és mi történt azokkal a régi kedvencekkel, akiket a korábbi évadokban fedezett fel a műsor, és karrierjük átívelt a nemzetközi szintérre is. Jó estét kívánok! A Virtuózok nézői bizonyára kíváncsiak arra, hogy mi történt azokkal az ifjú művészekkel, akik esetenként nagyon fiatalon, 10-14 éves korukban kerültek a Virtuózokba, és lettek korcsoport vagy abszolút győztesek. A mai műsorban meghívtunk néhány régi győztest, akik a következő szériákban a Virtuózok Visegrádi négyek plusz adásaiban is szerepet kaptak, akár mint versenyzők, akár azért, mert mint sztárvendégek kaptak meghívást. Boros Misi, Balázs Pirisoma, Lugosi Jali, Abu Zahra Amira és Rozsanics Ildikó lesznek vendégeink egy beszélgetésre, amelyen szó lesz múltról, jelenről és jövőről. Én az első évadban szerepeltem a Virtuózokban 2014-ben. Ezek ma már történelmi idők, ugyanis 8 év telt el az első műsor óta, és szenzációs az, amit a virtuózok, illetve azt hiszem, hogy a virtuózokban szereplő gyerekek képviselnek. Akkor 11 éves voltam, most már közelebb vagyok a 20-hoz, mint a 19-hez, úgyhogy sok minden történt velem azóta is, és azt hiszem, hogy a lelkesedés és az érdeklődés az továbbra sem csökkent az elmúlt közel egy évtizedben. Boros Mihály vagyok, Pécsett élek. Mihály, azt mondtam még akkor. De feliratom Misi van egyébként, ez vicces. Hihetetlen ezt látni. Nagyon jó. Marcival azóta legjobb barátok vagyunk. Félelmetes, hogy mennyire jó a magyar közönség, mennyire vevő és érdeklődő a klasszikus zenére. És az, hogy ez a műsor ennek egy óriási teret adott, az szerintem lenyűgöző.
2014-ben jelentkeztem a Virtuózokba, és abban az évben meg is nyertem a Virtuózokat, és abszolút győztes lehettem. Igazából azóta nagyon sok minden történt velünk. Tagja lehetek a Virtuózok nagy családjának, és ez számomra életem egyik legnagyobb kalandjának a kezdete volt. Úristen! Ezt se gyakoroltam ki soha. El is imprózott. Miket csinál ez? Olyan virtuózitás volt a játékodban. És olyan pimasz, hogy mindjárt jön. Olyan pimasz vagy, Persze. hogy az nem igaz. Először 14-ben jelentkeztem a Virtuózokba. Nagyon lelkes voltam. Amikor megláttam a tévében az reklámot, akkor mondtam anyának is, hogy anya, én nagyon szeretnék jelentkezni ebbe a műsorba. Holott még csak egy éve zongoráztam, és nagyon szűk volt a repertoárom is, de én meg akartam próbálni, mert nagyon izgatott ez a dolog. És az, hogy akkor nem jutottam tovább, az viszont nagyon motivált arra, hogy keményen dolgozzak és gyakoroljak még többet és bővítsem a repertoáromat, és ezért is volt kedvem megint jelentkezni a Virtuózokba a 18-ban. Ha valaki valamit nagyon akar, akkor az előbb-utóbb eléri a célját. Nem, ez nagyon jól esett Andrásnak. Szenzációs ezt újra nézni. A Virtuózok műsorban különleges volt az, hogy az első másodperctől kezdve az utolsóig csodálatos volt. Az első pillanat a színpadon. Mit választottál? Ez életem egyik legfontosabb pár perce most. A Kis Virtuózok Alapítványnak hála, új hangszerrel gazdagodhattunk, többen is, én is, amit azóta is nagyon nagy szeretettel használok, és mindig eszembe jut az, hogy mit is köszönhetek a Virtuózoknak. Én úgy gondolom, hogy a műsor, ahogy kinőtte magát, és ahogy nemzetközi szintéren is fontos szereplő lett a klasszikus zenét tekintve, a kultúrát tekintve, az nagyon megérdemelt. És szükség van a világban egy ilyen műsorra. Ez a műsor nem csak a sok csodálatos gyermek miatt különleges, hanem azért is, mert olyan fantasztikus világsztárok álltak a Virtuózok missziója mellé, mint Maestro Placido Domingo, Lang Lang Maxim Vengerov, vagy éppen a televíziózás német legendája Thomas Gottschalk. A Virtuózok elhivatott támogatója, a világhírű operaénekes Maestro Placido Domingo szuperzsűriként vesz részt a nemzetközi epizódokban.
Maestro elkötelezett támogatója a fiatal tehetséges zenészeknek és énekeseknek. Több tehetséggondozó program is fűződik a nevéhez. 2015-ben az Opera Bál után emlékszem, hogy órákig álltam a Zeneakadémia előtt, és vártam, hogy az operaházból átjöjjön a mester, és megnézze a fiatal tehetségeinket, és ott szeretett bele a projektbe. Indeed, I'm very involved in several aspects with the Virtuoso show, and with my over 60 years of experience in classical music as a singer, conductor, and administrator, I can advise in many areas how to improve the competition. I take all my roles with the Virtuosos very seriously, and every year I am looking forward to participate as a judge during the taping of the competition in Budapest. Már 12 évesen is nagyszerű zongorista vagy. Szívesen játszanék veled egy kis dvorzsákot. 4 kezest mondjuk, a szláv táncokat. Mi meg táncolhatnánk hozzá. A legszebb pillanatok, amikor a gyerekek találkozhatnak a nagy művészekkel. Itt emberi kapcsolatokat létesíthetnek, komoly barátságok szövődnek, és utána együtt koncerteznek, ami szerintem egy művésznek a legfontosabb az életében, a karrierjéhez. Gabriel Prokofjev, orosz-brit zeneszerző, producer és DJ. Zsűritagként az első nemzetközi évadban csatlakozott a virtuózokhoz. Természetesen a Prokofjev névről mindenkinek azonnal a nagyapád, Szergej Prokofjev ugrik be. Biztosan sokszor meg kellett hallgatnod a Péter és a farkast. Nem többször, mint egy átlag gyereknek. Ez a mű ismertette meg velem a szimfonikus zenekar különböző hangszereit. Imádom a zenéjét. Nagy hatással van rám. A világ legkeresettebb és egyik legkiválóbb hegedűművésze Maxim Vengerov elfogadta a virtuózok meghívását. A kétszeres Gramofon, Edison és Grammy-díjas művész 4,5 évesen kezdett el hegedülni, és 5 évesen már koncertet adott. Elhivatott támogatója a gyerekeknek és a tehetséges fiataloknak. Nem csak mint tanár vagy zenei versenyek zsűritagja, de ő volt az első klasszikus zenész, akit az UNICEF jószolgálati nagykövetnek választott. Biztosan sok gyermek gondolja majd, aki nézi a műsort, hogy nagyon tetszik neki a hárfás, a zongorista vagy a hegedűs, és majd szeretnének egy ilyen hangszert. Én legalábbis a helyükben erre gondolnék. Egyik küldetésünk, hogy a fiataloknak megüzenjük, a komoly zenevilága nem egy idegen, unalmas világ, hanem egy szórakoztató és érzelemgazdag világ. Menő! Menő, igen. Nagyon is, igen. A zene reménnyel tölti el az embert. És igen élvezetes. A stúdióban bárki legyen is az, hogy Maestro Plácido Domingoval vagy Maxim Vengerovval találkozhat, az óriási dolog, tehát tényleg ikonikus alakjai a szakmáiknak. Ha egyé válsz a hangszerrel, akkor az a részeddé válik, és ehhez is tehetség kell. Ezt nem lehet megtanulni. Bravo! Bravo! A modern idők egyik legnagyobb hatású zongoristája Lang Lang is fellépett a virtuózokban. A világsztár művész az összes kontinens legnagyobb koncerttermének rendszeres fellépője. Nagyon fontos, hogy a gyerekek tanuljanak zenét, hiszen segít, hogy fegyelmezettebbek, kreatívabbak, ötletesebbek legyenek, és jobban tudjanak kommunikálni az emberekkel. Nagy örömmel köszöntök mindenkit, különösen önöket, a nézőinket az 5 visegrádi országban.
hier ist Ihr Gastgeber, Thomas Gottschalk. Thomas Gottschalk most először vállalt szerepet egy ilyen nemzetközi tehetségkutató showban. Egy olyan korban, amikor a fiatalok egész nap a mobiljukat nyomkodják, igazán különleges dolog, ha egy gyerek napi 5 órát tölt zongoragyakorlással. Ők igazán megérdemlik a tapsot, és megérdemlik, hogy meghallgassák őket. Ezért jött létre ez a verseny, és ezt szerettem ebben a műsorban. A világhírű horvát csellista Hauser, míg korábban fellépőként, 2021-ben már zsűritagként vett részt a komoly zenei showban. Manapság magasan van a mérce. A zenészek kiválóan játsszák a legtechnikásabb darabokat is. De én igazán azt várom, hogy amit hallunk, az megérintse a szívünket. Ha belegondolsz, Mozart a maga korának a legnagyobb rockstárja volt. Mindene megvolt, ami egy rockstárnak lenni szokott. Mozart mosolyog az égből. Hauser horvát sztárcsellista, 10 milliós rajongótáborral rendelkező zenei influencer, aki zenéjében nagy sikerrel ötvözi a klasszikus és a modern műfajt. Hauser már 2014-ben a Virtuózok indulásánál is föltűnt a műsorban. A világhírű cselló duó, a Two Cellos tagjaként lépett föl közösen a magyar tehetségekkel. Idén Hauser nem csak zsűritagként és fellépőként, hanem partnerként és egyben részvényesként is csatlakozott a Virtuózokhoz. A 2022-es évadban Hauser az összes nemzetközi epizódban zsűritag lesz, és a korábbi zsűritag Péter Valentovics-sal és az ismert énekessel Matteo Bocellivel egy extra produkcióval is készülnek. When I saw all these kids, so talented, it was like an inspiration for me and I wanted to be part of it even more. When I saw the potential of this project, huge, enormous potential, I was like, I want to contribute as much as I can and make this show as big as possible because the world needs show like this. But my plans are to use all my connection to help and to introduce all my fans around the world to this great show, so everyone can become part of this and enjoy future of the classical music. Az idei műsorban Plácido Domingo Jr. műsorvezetőként fog föltűnni, előtte azonban betekintést nyújt az általa komponált főcímdal történetébe. First of all, I mean, to see young people that are so dedicated and so responsible to such complicated crafts, you know, like learning an instrument, musical instrument, and learning how to play it really, really well. It takes a lot of discipline and love, you know. Well, the thing with Virtuoso was very interesting because I had to create the leitmotif, you know, which was the main notes, you know, the ti, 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 ti. That's the slow tempo. But that was like Wagner style. Then you go into fugue, and you go pim, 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 same notes. Then you go into Bela Bartok style, you know, it goes ting, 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 ting. It's the same notes, only orchestration changes. And then you go into Gershwin at the end. And I wanted to mix also like John Williams, you know, from the Star Wars movies and Superman, the type of orchestration. So it's always the same notes, but I try to give them a different feeling. And of course, I had Maestro Sergio Kuhlman, who is a fantastic musician and a great orchestrator. And we had a wonderful orchestra. So it was a very disciplined job, you know. The hardest thing was to come up with the notes that I could develop after, you know. And then after, a great teamwork.
Maestro Plácido Domingóval New Yorkban ismerkedtem meg, amikor ellátogatott a koncertünkre, és azóta egy szakmai és baráti kapcsolatot ápoltak velem, amire nagyon büszke vagyok, és meg is hívott a szegedi koncertjére, pont jó, mert szülőváros, és ez nekem nagyon nagy büszkeség volt, hogy feléphetek ott vele, és felajánlott egy jelentős összeget, amit ráfordíthattam egy új hangszer megvásárlására, és Győrben is koncertezhettem a mesterrel, és ezek egy örökre szóló emlékek maradnak, felejthetetlen emlékek. Hát ez elképesztő volt. Az, hogy Plácido Domingóval, vagy nagy magyar művészekkel, Bogányi Gergellyel, Vásári Tamással szoros kapcsolatot ápolhatok, tanulhatok tőlük, vagy hát sokszor játszhatok is velük, ami óriási jó, az felemelő. Össze-vissza valami 6-700 zongoristát hallottam, a legjobbakat, de ami nem történt meg, tulajdonképpen amikor azt mondtam volna, hogy na, itt van az, akire azt mondom, hogy az igazi. És ez a Misi. Ez nagyon megtisztelő, Vásári Tamás művész úrtól ilyeneket hallani. Pont most nyáron Svájcban a világ egyik legnagyobb fesztiválján választottak a Fesztivál Akadémiájának Verbiében a legkiemelkedőbb zongoristának. Nekem ez ugyanolyan jó érzés, mint amikor Csíkszentléleken a faluházban azt mondják, hogy de szeretjük, amikor játszol, követjük a tévében. Ez a kettő, a szakma és a közönség nekem nagyon-nagyon-nagyon fontos, és ez a jó a virtuózokban, hogy olyan sok embert meg tud szólítani, hogy ez a kettő kapcsolódik. Tartsanak most velünk a Virtuózok Visegrádi 4+ kulisszái mögé. Hogyan készült az első Magyarországon rendezett show az 5 nyelven beszélő 5 országból érkezett résztvevőkkel? Mindez a pandémia időszakában. Hány ember összehangolt munkájára volt ahhoz szükség, hogy ez a produkció megszülethessen? Több mint másfél év előkészítés, több száz óra nyersanyag és több mint 500 szakember munkája áll a világviszonylatban is egyedülálló műsor mögött, amelynek a felvétele több szempontból is különleges és speciális volt. Az ember megtanulta, hogy kell egy klasszikus zenei tehetségkutató műsort létrehozni, végigvinni. Aztán utána jött a következő kihívás. Nehéz és komplikált feladat 5 országban tehetségeket keresni, tartani a kapcsolatot a zenetanárokkal, a zenei szervezőkkel és a zsűritagokkal. Most már megvan ez a recept is, és el fogunk menni Latin-Amerikába, Ázsiába, és ugyanígy fogjuk megrendezni a tévéműsort, mert sokkal izgalmasabb, hogyha több ország tehetségei versenyeznek. Ebben a nemzetközi formátumban a zsűri a résztvevő országok jeles, komoly zenei szakembereiből áll össze, egy világsztár szuperzsűrivel kiegészülve. Magyarországot mindkét évadban a Magyar Állami Operaház szopránja Miklós Erika képviselte, ahogy Lengyelország is egy csodás operaénekest küldött Alicia Vegorzsevska személyében. Szlovákiából a karmesterzongorista Péter Valentovics, Csehországból pedig a rangos komoly zenei koncerteket és fesztiválokat szervező producer Gabriella Bohácsová érkezett. Szerbiát a karakteres hegedűművész Nemanja Radulovics, majd Silvana Grujic, a szerb közszolgálati tévé zenei igazgatója képviselte. Horvátország versenyzőit pedig első körben Petar Čulić gitárművész, majd a világhírű csellista Hauser támogatta. Az 5 ország ifjú tehetségei és az országokat képviselő zsűritagok is a saját nyelvükön szólalhatnak meg a Virtuózok Visegrádi 4+ című műsorban. Nagyon szurkolok neked a karriered kezdetéhez. Köszönöm.
A közös nyelv a zenén kívül az angol. Ebben a legnagyobb segítséget a professzionális szinkrontolmácsok nyújtják, akik ezekben a fülkékben hallgatják és fordítják azonnal a megszólalásokat a megfelelő nyelvre. Én, aki ilyen abszolút exhibicionista vagyok, és merem magam kifejezni, hát olyan gyomorgörcsel indultam neki az első évadnak, hogy úristen, mi lesz, hogy ott leblokkolok, mert nagyon nehéz és stresszes volt, de aztán elengedtem az egészet, mert rájöttem, hogy hát most mi történne, hát szépen nyugodtan bemegyek, leülök, szerintem ugyanezt érzi a többi zsűritárs, akik fantasztikusak. A díszlet dupla LED-fal rendszere és tükröződő felületei varázslatos teret biztosítanak a csodálatos muzsikáknak. A 60 fős zenekarral kísért komoly zenei előadások pedig speciális hangrögzítést igényelnek. A koronavírus járvány miatt a versenyzőket a stúdióba csak a közvetlen hozzátartozóik kísérhették el. A Virtuózok Visegrádi 4+ forgatása igazi kaland a gyerekek számára. Kamerapróba, meg a ruhapróba, meg még a zenekarral is ma fogok próbálni. Bár jut idő a pihenésre is, ahhoz, hogy a színpadon tökéletes formában álljanak a zsűri és a kamera elé, nagyon sok feladatot kell teljesíteniük. Egyéni és zenekari próbák a legjobb hangzásért, Hollerung Gábor karmester és a Budafoki Doknányi zenekar közreműködésével, és színpadi próbák a tökéletes látványért. Mi kollégák is nagyon sok hasznos információt, tudást tudunk átadni egymásnak. Nagyon jó ez arra is, hogy képbe kerültünk más országok kulturális helyzetével. A versenyzők és a zsűritagok megjelenéséről külön stylist csapat gondoskodik. Vannak a ruhácskák, amiket hoztunk nektek, és ezek közül fogunk majd választani. Úgy érzem magam, mint egy hercegnő. Nagyon sok ember volt ott. Azt hiszem, 2 kezemen sem tudnám őket megszámolni. Voltak olyanok, akik állandóan futkároztak velünk ide-oda, hogy mindig tudják, hol vagyunk. Ügyes legyél, hajrá! A fellépés előtt egy utolsó ölelés a szülőktől, a zsilipkapun keresztül pedig már csak a versenyző léphet a stúdióba. Évről évre a Virtuózok program legizgalmasabb pillanatai közé tartozik a válogató, amelynek során a világ minden tájáról érkeznek versenyzők. Az évek során igazi, nagy kincseket fedeztek fel a program készítői, de sokszor nehéz a választás. Egy-egy adásba országonként több százan jelentkeznek, 6-tól 19 éves korig, tucatnyi különféle hangszerrel, akik közül 40-50 fiatalt hívnak be a műsor szerkesztői a már kamerák előtt zajló válogatóra. Patkós Majának hívnak, 9 éves vagyok és hárfán játszom. Patkós Maja hárfást 2016-ban ismerhette meg a Virtuózok magyar közönsége. A tündéri pici lány az elődöntőbe került. ...2020-ban visszatért, akkor pedig meg sem állt a nemzetközi versenyszínpadáig. Ez egy olyan magas szint, ami szerintem nagyon kevesen tudnak produkálni. Évek alatt
egybeolvadtál ezzel a hangszerrel, az valami csodálatos. Köszönöm szépen. Köszönöm. I am not surprised at all that for the past several seasons, talents from 5 countries compete and the show is being broadcast in all those countries, which proves that there is an interest and the show is popular with all age groups. Classical music is an universal language, can be enjoyed by anyone no matter what language they speak or what part of the world they live in. Our plans will include to expand and have the show produced in new countries, not only in Europe, but Asia, South America and beyond. A színpadon Ryan Martin Red Show Szlovákiából.
Nagyon jó voltál. Köszönöm. 2016-ban jelentkeztem először a Virtuózok adásban, testvéremmel együtt, Mariammal, és akkor jutottunk a középdöntőben, és akkor gondoltuk, hogy még egyszer én megpróbálom. Nagyon jó megint itt lenni. Nagyon jó velem újra találkozni. Igen. Mariam, te viszont nem jelentkeztél most. Miért? Mert én nem szeretnék az a Mirag ellen játszani. Ja persze, mert hogy egy korcsoportban vagytok. Igen. És akkor megnyertem 2017-ben, úgyhogy nagyon aranyos volt tőle, hogy engem hagyott egyedül menni, hogy ne legyünk megint konkurensek. Jaj, Mari! És, de picik vagytok. Nagyon örülök, hogy ezt most megnézik, mert én azóta csak párszor láttam ezt a felvételt, de nagyon jól esik. Úgyhogy most mi úgy döntöttünk, hogy egy kis időt kell hagynunk neked ahhoz, hogy ezt a képességet kifejleszd. De ezt nem akárhol fogod megtenni, hanem itt a Virtuózokban, mert tovább jutott. Persze, jött a drámai fordulat. Van neked már olyan, hogy amit föllépés előtt, vagy azt mindig kell csinálnod, vagy valamire gondolni? Milyen hangom volt. Én beszélni se tudtam még, nem ismertem ezt. Jó Isten! Molto virtuózos vibrátor. Mennyi voltál itt? 10, igen. Milyen érdekes hajaim volt, ja, főleg itt. A csokornyakendőm is. De jó volt. Az új is! A barátnő! A kis virtuózos hegedűmet. Kedves Ali, hol dicsértek többet? Japánban vagy itt a Virtuózok zsűrije? Itt, mert nem értettem semmit Japánban. Japánban nem értettem semmit. A világsztárok mellett ennek a műsornak az igazi csodája mégiscsak az, hogy fantasztikus ifjú művészeket ismerhettünk meg a visegrádi négyek országaiból, valamint Szerbiából, majd Horvátországból is. Az elmúlt 2 évadban 6 ország 40 ifjú tehetsége mutatkozott be a Virtuózok színpadán. A legkülönbözőbb hangszerek ifjú virtuózai emlékezetes pillanatokat szereztek a zsűritagoknak és a tévénézőknek is szerte a nagyvilágban. Rozsonics Ildikó vagyok, 14 éves és zongorázom. Teó Gertler a nevem. 12 éves vagyok, Pozsonyban, Szlovákiában élek. A nevem Zarina Zaradnak, 9 éves vagyok. Krisztina Bászics a nevem, 8 éves vagyok. A nevem Lana Zorján, 11 éves vagyok. Hegedűn játszom és Újvidékről, Szerbiából jövök. There were many exciting moments in past seasons, but it's incredible to witness some of the tiny young musicians perform at a level that is simply unbelievable. Teó, egészen elvarázsoltál. Öröm volt nézni téged. Rendkívüli kisugárzásod van a színpadon. Ez szuper volt. Volt benned valami, ami belülről hajtott végig. Csak mentél előre és előre megállíthatatlanul. Úgyhogy csodás volt, és minden elismerésem. A
Ami nagyon új számomra, hogy sokkal komplexebb tehetséggel rendelkeznek a mostani indulók, vagy a gyerekek. Pont a Rozsonics Ildikóra gondolok, aki teljesen lenyűgözött, nem csak a zongorajátékával, hanem nagyszerű zeneszerző, animátor, szóval hogy egy csomó mindent tudnak már ezek a gyerekek. Tehát nem csak a hangszer tehetség az, ami bennük van, hanem mindenhez való tehetség, és használják is. Nos, teljesen meg vagyok döbbenve. Az az érzékenység, összeszedettség és zeneiség, ami Ildikóban megvan, egészen csodálatos. A zenében volt egyfajta folytonosság, és persze meg kell említeni az irigylésre méltó technikai adottságaidat is. Egy szóval lenyűgöztél. Szinte azt gondolja az ember, hogy éjjel zenével álmodsz. Nagyon érzed a zenét. Biztos vagyok benne, hogy miattad sok gyerek szeretne majd elkezdeni játszani valamilyen hangszeren. Eduard Kollert vagyok, 17 éves, Prágából jöttem és hegedűn játszom. Gyönyörű volt. Egészen nagyszerű. A tökéletesség nem minden, és ezt te is tudod. Benned megvan a szenvedély, a zeneszeretet. Tehát minden hozzávaló, pont, mint a főzésnél. Richard Kollert vagyok, 13 éves, Csehországból, Prágából jöttem, és hegedűn játszom. Richard, nagyon örülök, hogy találkozhatok veled. Szinte úgy érzem, hogy már ismerősök vagyunk. Mégpedig a bátyád miatt. Köszönöm szépen, hogy itt vagy. Eduard ellátott valamilyen tanácssal? Hát azt mondta, hogy mosolyogjak. Hogy mosolyogj? Az egy jó tanács, mindig beválik. Miért neveztél be a versenyre? Mert Plácido Domingo előtt akartam játszani. A te korodban így játszani, te tényleg egy virtuóz vagy. Köszönöm. Abu Zahra Amira vagyok, 4 évesen kezdtem el hegedülni, úgyhogy most már több mint 10 éve hegedülök. Nagyon pontosan játszol, és van valami titokzatos a személyedben. Egyszerűen nem tudok betelni vele. A nevem Daniel Matejcsa, 16 éves vagyok, hegedűn játszom, és Csehországból, Liberecből érkeztem. Köszönöm. Daniel, egyszerűen hihetetlen vagy. Egyszerűen nincsenek rád szavaim. Daniel, zseniális voltál, igazán vad volt a játék. És kell is ez a vadság ennek a zenének, mert ez egy nagyszerű darab arra, hogy bebizonyítsd, hogy nincsenek korlátaid. Szerintem kétszer ilyen gyorsan is el tudnád játszani. Hihetetlen volt. Mintha a fiatal Jimi Hendrix hegedült volna. Igen. Marko Antolkovics vagyok. Horvátországból érkeztem, és operaénekléssel foglalkozom. A felesége is elkísérte, akivel mostanában gyakran járnak bababoltba, hiszen első gyermeküket várják. Azt hiszem, lesz itt még egy. Jaj, de aranyos!
Ő a legifjabb rajongód. Azt akartam, hogy hallja a varázslatos hangodat. Hogy hívják? Maximilian. Megfoghatom. Szeretnéd? Igen, nagyon. Tud bánni a gyerekekkel. Mészáros Jászon vagyok, 17 éves, és Budapesten lakom. Nem is úgy nézel ki, mint egy klarinétos, vagy mint Karl Maria von Weber, hanem olyan vagy, mint egy ibizai DJ. Menő vagy. Ez tetszik? Most pedig lássuk, hogy melyik versenyző nyeri a szuperdöntőt. Rozsanics Ildikó. A döntőkben mindkét évadban 5 ifjú tehetség, vagyis országonként egy versenyző nyerte el az üvegdíjat és az azzal járó nyereményösszeget a zenei tanulmányaik támogatására. Ezen kívül külön díjasokat is hirdettünk, akik szintén pénzbeli támogatást kaptak zenei tanulmányaikhoz, valamint fellépési lehetőségeket. Well, my wish is that classical music will last forever, and the young people have the opportunity to be exposed to it at an early age, either in school, at home, on the internet or television. The Virtuoso Show's purpose is to popularize this art form, which is being neglected by this generation as the influence of other type of music like rap and pop music is just. A színpadon Braun Áron Magyarországról.
Tényleg nagyon szép, meg elképesztő, és folyamatosan arra fog emlékeztetni ezekre a hosszú hetekre, amikor folyamatosan kellett készülni, és jó húzós volt, de mindenképpen megérte. Az emberekre hatni lehet a zenével. Az emberekhez közel lehet kerülni a zenével. Jelentsen ez egy koncertteremben 2000 embert, vagy egy stadionban 40 000-et, vagy akár 20-at. A zene azért van, hogy közöljünk egymással dolgokat. Döbbenetesen frenetikus, sziporkázó előadás volt, és ez megint olyan makulátlan volt, olyan precíz, olyan pregnáns volt, és tényleg, ahogy az Erika is mondja, vagány volt. Hát ugye hatalmas öröm volt, hogy korcsoport győztes lehettem 2018-ban, és hogyha visszagondolok, akkor ez volt életem egyik legintenzívebb időszaka, és legaktívabb. Egyben egy olyan szóval tudnám ezt lefesteni, hogy egy álomutazás volt. Hú, itt nagyon izgultam. Látszik az arcomon az a önfelett boldogság. Na jó, na ez kész, ez. Mint Lugosi Ali. Hát ez nem volt ennyire rövid akkor, lepergett a fél életem. Jaj, apu itt elesett a lépcsőn, csak azt kivágták. A műsor után nyilván voltak nehézségeim a sikernek a kezelésével, hozzá kellett szokjak ahhoz, hogy többen megismernek az utcán, hogy a koncertek után odajönnek és gratulálnak. Ez ilyen fiatalon természetesen szokatlan volt számomra, főleg, hogy ez nagyon hirtelen jött. De a szüleimnek hála nagyon sokat tudtak visszavenni abból, hogy mik az igazi nagy célok, és mi az, amit igazán a zenének képviselnie kell, és hogy ez a zenei alázat, ez meg tudjon maradni. Természetesen vannak az embernek nehézségei ebben is, de mindig ott vannak a barátok, és mindig ott marad a zene és a hangszer. Olyan világba csöppentem bele, amiben addig soha, és minden nagyon új volt, de imádtam benne lenni, minden egyes percét élveztem. És hát azok az izgulások, mindig, ha visszagondolok, akkor mindig úgy elkap kicsit az izgulás, meg az a druk, ami ott volt, és hát ezt bármennyiszer újra élném, hogyha lehetne. A döntőben volt a legnagyobb élményem egyébként Héjadomonkossal. Már a próbák alatt is nagyon egymásra hangolódtunk, és óriási élmény volt, mikor a színpadon a kadenciám közben csak ránéztem, és akkor ő csak így próbált tartani így a levegőt, meg mindent, hogy pont abban a pillanatban tudjon rájönni, amikor a zenekarnak kell, és hát az még egyébként felvételen is megvan, és minden egyes alkalommal megmosolyogtat engem.
Virtuózok Visegrádi négyek plusz a szó legjobb értelmében egy igazi érzelmi hullámvasút. Hol egy személyes történet, hol egy művészien előadott darab, máskor pedig a nevetés csalt könnyeket a szemekbe. Mutatok pár tánclépést. Tomás, te is csináld. Nem, köszönöm, kinőttem már. De igen, Tomás, te is, gyere csak. 1, 2, 3, 4! A táncos múlttal rendelkező Ida Novakovska gyakran hozta váratlan, vidám helyzetekbe a versenyzőket. Még egyszer! Ügyesek vagytok, szép volt, pacsi mindenkinek! Készíthetek egy selfit veled? Persze. Én nem is kellenék a képbe, ugye? Megpróbálok úgy kinézni, mint Justin Bieber. Ez jó lesz. Másik kép, Még egyszer. Fel. És ez az. Úgy hallottam, hogy fantasztikus táncosok vagytok, és még együtt is táncoltok. Igaz ez? Igaz. Tudnál mutatni néhány mozdulatot, kérlek, bármit? Okay, and. Bum, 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 bum. Kereszt, együtt és csúszás. Csatlakozhatok a tánccsapatodhoz? És van valamilyen kedvenc mozdulatod? Lehet balettos, nem balettos, amit csak akarsz. Ez igen! Bravo! Na akkor én is lemenjek spárgába? Adj egy pacsit! Mutass nekünk egy kis jazzt a zongorán, ne is törődjünk a zsűrivel most. A gyerekek versenyprogramon kívüli produkciói is hol megrégatták, hol jó kedvre derítették a zsűrit és a műsorvezetőket. Egész este tudnám hallgatni. A cukiság faktor mellett azért van egy nagy adag tehetség is Krisztina Vasicsban. Egyszerűen olyan hihetetlen bugi van a kislányban, és hát mindig aranyos volt a kis távolságtartásával, ahogy minket rendre utasított, és jött a kis kutyuskájával. Úgy tűnik, a virtuózok Tomás kedvét is meghozta a zenéléshez. Olyan könnyednek tűnt a zene, azt hinné az ember, hogy bárki, aki hárfához nyúl, ugyanolyan hangokat csal elő belőle. Megmutatom, hogy szól, ha én csinálom. Ne nézzetek ide. Varázslatos. Tehetséges vagyok? Tomás Gocsákkal együtt lenni egy stúdióban óriási, mert olyan nyelvet beszél, ami ezt a sok ember számára idegen műfajt közelebb hozza nemzetközileg is. Bárcsak én is úgy tudnék zongorázni, mint te. De tudod mit? Majd én játszom a könnyű szólamot, te a nehezebbet. Azt hiszem, én már biztosan ott leszek a következő fordulóban. A legnagyobb érzelmeket azért természetesen a színpadi versenyprodukciók váltották ki a zsűriből. Nagyon sok olyan megnyilvánulás volt, produkció, ami egyszerűen olyan mélyrehatoló volt, zsigerekig hatoló, amit soha nem felejtünk el. Mi történt? Ő egy kis faluból származik. Igen? És olyan megható, hogy saját hangszerről álmodik. Talán ez a legmeghatóbb az egészben. Ez a fiú olyan kicsinek, olyan fiatalnak tűnik, de már is tele van boldogsággal. Csomó ilyen beégett pillanat van a szívemben, a fejemben, a szememben, ha becsukom. Ilyen például Abu Zahra Amira.
Hát jó megrikadtál, Amira, de tényleg, mert az, amit itt ma produkáltál, abba az egyszerűen azt föl kéne írni receptre. Persze, az is előfordult, hogy nem a zsűritagoknál, hanem a gyerekeknél tört el a mécses. Elfáradt, fogadjunk. Olyan ügyes voltál, persze. Nézd meg egyszer, tudod, mit csinálunk? Ha segít neked is, talán jobban fújt ki magadat, és... Mi történt veled? Viccesen mondogatjuk az Eri anyút, de tényleg úgy érzem, mintha a gyerekek itteni színpadi anyukája lennék, ami nagyon fontos nekem, mint anyának. Én azt hallottam, valami nagyon nagy dolog történt a családban. Megszületett a kistesó. Hát gratulálunk, Isten éltesse sokáig. Akkor örömödben sírsz, ennek nagyon örülök. Jó. A virtuózok tehetségkutatás és tehetséggondozás nem ér véget azzal, hogy a győztesek átveszik díjaikat. Évről évre egyre több gyermek kap lehetőséget arra, hogy nem csak itthon, hanem a világ számos más pontján neves művészekkel álljon színpadra. A virtuózok óta olyan helyekre juthattam el, amikről eddig csak álmodni mertem, ha szabad így mondanom. Tényleg ilyen bakancslistás helyek, New York, London, Dubáj, ezekről tényleg csak álmodni mertem. És hát olyan fantasztikus művészekkel és nagy mesterekkel ismerkedhettem meg, mint Plácido Domingo, Andrea Bocelli, úgyhogy ez tényleg nagyon-nagyon-nagyon szép emlék. Fantasztikus számomra, hogy több kontinensre is elvihettem a virtuózok hírét, illetve a magyar klasszikus zenének a hírét. Beleértve Amerika nagy koncerttermeit, beleértve Japán vagy például Kína csodálatos koncerttermeit, illetve volt, hogy stadionban játszottam sok 10 000 embernek, és lenyűgözve hallgatták Liszt Ferenc művét, ami nekem egy különleges esemény volt, hiszen a világ túloldalán az én hazai érzéseimet Liszt Ferenc zenéjén keresztül képviselni, az azt hiszem nagyon keveseknek adatik meg. A virtuózokkal nagyon sok helyre el tudtunk jutni. Rengeteg helyen tudtunk fellépni. Az Avery Fisher Hallban, Miamiban kezdtük egyébként ezt az egész utat, még 2015-ben, és eljutottunk egészen a Carnegie Hallig, egészen a Royal Albert Hallig Londonba. Részt vehettünk a virtuózok kamara együttessel rengeteg csodálatos turnén, ami életem egyik legnagyobb és legszebb élményei voltak. Az Angyalok hangszere és aki játszik rajta a virtuózok egyik legfiatalabb, többször is indult versenyzője, Harmat Kornélia. A Vigadóban tartott 2021-es gálakoncerten a még csak 8 éves kislány a Virtuózok kamara együttes szólistájaként lépett színpadra. A Virtuózok egykori versenyzőiből alakult Virtuózok kamara együttes koncertsorozatában minden koncertre más-más vendégszólista kapott meghívást, kifejezetten a legifjabb versenyzők közül, például a Virtuózok első évadában föltűnt szerb szaxofonos kislány, Kristina Vasic, vagy a magyar csellista, Schmalzl Ella. Különleges és minden bizonnyal meghatározó pillanat volt a fiatal szaxofonos Kristina Vasic életében, amikor színpadra léphetett a világ legismertebb operaénekesével, Plácido Domingóval. A Virtuózok Visegrádi 4+1 egyik külön díja ugyanis minden évben az, hogy a maestro által kiválasztott gyerekek fölléphetnek egyik koncertjén. Well, this is one way I want to give them the opportunity to share the stage with me and give them a bigger platform besides the TV show. It also gives them the chance to experience the feeling of playing their instrument from a huge live audience. 2020-ban ezt a lehetőséget Kristina kapta meg, 2021-ben pedig a cseh hegedűs Richard Kollert.
Mindketten a saját országukban, hazai közönség előtt mutatkozhattak be a Maestro koncertjén, ez pedig nagy mértékben hozzájárult az ismertségükhöz. Óriási dolog felfedezni a tehetségeket, de azt gondolom, hogy ennek felelőssége van, és a felelősség abban rejlik, hogy ne engedjük el a kezüket. Én például személy szerint rendszeresen koncertezem ezekkel a gyerekekkel, nagyon nagy élmény. Hogy a zene közös nyelvünk, mi sem bizonyítja jobban, mint hogy 7 ország 9 ifjú virtuóz művésze kovácsolódott össze egy koncert erejéig, hogy az Európa Tanács felsővezetése, valamint diplomaták és európai parlamenti képviselők előtt mutassák meg tehetségüket Strasbourgban. Egy-egy ilyen fellépés hasznos tapasztalatokkal, új élményekkel gazdagítja a gyerekeket, és csapattá is formálja őket. A gyerekek koncertje végén az Európa Tanács vezető tisztségviselői állva tapsoltak. A 2021-es év egyik legfontosabb fellépése a virtuózok nemzetközi csapata számára a dubai Expón adott koncert volt. A gyerekek közös darabokat is játszottak, ismét bizonyítva, hogy a műsorban szereplő szólisták igazi csapatjátékosok is. A fiatal tehetségek mellett a 2021-es év egyik mentortanára, az észt koloratúr szoprán Elina Nachayeva és Bogányi Gergely zongoraművész is fellépett a dubai koncerten. Braun Áron a Veszprémi Hangvilla multifunkcionális közösségi tér színpadán. A 14 éves marimba virtuóz, aki több hangszeren is kiválóan játszik, 2021-ben a Virtuózok Visegrádi 4 plusz magyar győztese lett. Ez a koncert azért is volt különleges, mert a 7 fellépő mindegyike egykori nyertes vagy különdíjas volt. Apró kezek virtuóz játéka a húrokon és boldog mosoly Zarina Zaradna arcán. Bár a lengyel kislánynak nem sikerült nyernie, ezüstérmesként sem neki, sem a többieknek nem volt oka az elkeseredésre. Nyereményként ugyanis a különleges porcelánhegedű mellett azt kapták, hogy együtt játszhattak a komoly zene hazai szentélyében, a Zeneakadémián, a Magyar Rádió Szimfonikus Zenekarával. Az ezüstérmesek 2021-es koncertje a járványhelyzet miatt elmaradt, de 2022. februárjában mindkét évad valamennyi második helyezettje, azaz mind a 10 szerencsés virtuóz színpadra léphetett. Ezek a koncertek lehetőséget biztosítanak a fiatal tehetségek számára, hogy rutint szerezzenek a komoly zenei színpadokon szólistaként, vagy akár egy együttes tagjaként. Ez volt eddig életem egyik legjobb koncertje, itt a Miami-ban, az Avery Fisher Hall-ban. Fú. ...2020-ban jelentkeztem a Virtuózokra, és ez a műsor volt az első olyan tévés tehetségkutató, ahol szerepeltem. És ez egy nagyon nagy lépés volt, mindenképpen rengeteg tapasztalatot szereztem a tévé előtti szereplésben, abban, hogy gyakorlatilag 4-5 országban láttak, és ilyen neves zsűrik előtt léphettem fel, és gyakorlatilag a korombeli élvonallal ismerkedhettem meg, és ez a műsor nagyon-nagyon sokat adott szakmailag is. Amikor 2020-ban mentem a V4-es plusz adás, Virtuózok adásba, akkor ez egy teljesen új élmény volt, mert persze a zsűri is más volt. Például benne volt a Maxim Vengerov, aki egy nagyon nagy zenész és hegedűművész, és nagyon örültem, hogy meghallgatott, és hogy ilyen jó volt a véleménye rólam. És utána volt mesterkurzusom is vele,
És nagyon sok barátom lett a V4-es pluszban is, amikor több országból jöttek, úgyhogy, és még most is tartjuk a kapcsolatot. Magyarország V4-es elnökségének évében a virtuózok legkiemelkedőbb V4-es versenyzői 8 állomásos európai koncertturnén vehettek részt a virtuózokkal. A virtuózok segítségével nem csak számtalan itthoni helyszínen tudtam koncertet adni, hanem rengeteg európai helyszínre is elvittek, például Koppenhágába, Stuttgartba, Brüsszelbe, még Lengyelországba is elmentünk, Varsóba, és szerintem ebből a kedvenc helyszínem Koppenhága volt. Nem bízom benne, én tudom, hogy a Misiből tényleg egyike a legnagyobb művészeknek lesz, akiről tudunk. Köszönöm szépen! Ez egy hétvégi program nálunk, hogy leülünk és megnézzük a virtuózokat, és mindig nagyon jó látni, hogy ilyen rengeteg fantasztikus tehetség és művész van abban a műsorban, és mindig van valami új, úgyhogy mi imádjuk nézni, az egész család. Ennyi? Nem már. Nézzük már meg egy órát. Nincs több? Van még? A tehetségkutatás, a misszió és a show idén is folytatódik. Tartsanak velünk jövő héten is, ahol kiderül, hogy melyik 4 ifjú képviselheti majd Magyarországot a nemzetközi versenyben. Várjuk tehát Önöket a következő évad epizódjaira is, ahol a Visegrádi négyek országai és Szlovénia tehetségei bizonyítják, hogy közös nyelven zenélünk, hogy ők jelentik a komoly zene jövőjét, és ők képviselik a közös értékrendet. A műsor és a tehetségek támogatója a BMW, a Met csoport és a Hard Rock Hotel Budapest.